Kivétel? Ez a lomb kivétele egy eset. Azt a rohadt, hallod? Ez ám hagyja minket, hátsó világítás nem kell. Állj! Jó, hogy ne szakadjatok már meg, dudálgattok itt nekem. Hallod? Az gyanús volt nekem az ombreot lámpa világítás nélkül. De kiszámolta egyébként a lámpa, hogy fog jönni. Szavaztok, szavaztok, mindenki. Ó, királyok vagyunk, mindenki integet. Ó, nézik a videót biztos. Szavaztok. Édesege. Ajjaj, lányok, elgörbült az éjszaka. Sziasztok! Ma ismét egy napra jöhettek el velem, természetesen egy videótartalmat most is találtok. A mai videó egy ilyen válogatás lesz. Lesz a mai videóból is, mai napomból is részlet, illetve amik történtek velem az elmúlt időszakban. Lesznek benne újítások is, mindent mondjatok el kommentben majd, de először tegyük le ezt a pótkocsit, majd fel kell akasztanunk egy másikat, és elvileg megyünk le valahova Olaszországba. Beszéltem bent az irányítóval, és azt mondja, hogy 11 óra körül kapunk pótkocsit, úgyhogy hát jobb hiány pihengetés van. Ilyenkor szabad foglalkozás, nem mozdulok meg, lesz egy egybefüggő 3 órás pihenőm, viszont ilyenkor jön jól a bicikli, amit tényleg nagyon tudok nektek ajánlani. Sokan kérdeztétek, hogy nincs egy kicsit túlárazva, mert hogy 400 000 forint nem, tehát ez 200 000 forint volt ez a bicikli, és ha abból indulok ki, hogy az átlag bicaj ma 150 000, tehát alatta, ami van, nézd, én azt mondom nektek, a normális a biciklik azért 150-től kezdődnek, nyugodtan menjél be egy normális, akár egy trackboltba, akár nézzék egy normális montit, hogy azok annyiba fognak kerülni. Én nagyon elégedett vagyok vele, és ugye azt azért 8 sebességes, tehát azt tegyük hozzá. Úgyhogy jobb ilyen elmegyek bicajozni, de addig ti nézzétek meg, amíg én tekerek egyet, hogy merre bicajoztam hétvégén, hiszen kint álltam az óceánparton, és akkor természetesen elmentem tekerni. Megtankoltam itt a Selkúton, meglett a 3 órás pihenőm a cégnél, és mehetünk lefelé Olaszországba. Egyébként ugyanoda megyünk abba a kórházba, ahol már voltunk, úgyhogy nagy bonyodalom nem lesz benne. A Reiningessel nem magyar van, hanem holland sofőr.
Na most annyi érdekességet ezekről a tankolásokról, mert már volt, akivel találkoztam, és mondta, próbált segíteni, hogy figyelj, hogy menjél erre a kútra, mert ott láttam, hogy ilyen nagyon jó ár van. Az a helyzet, hogy amit te látsz kiírva, azt maradjunk abban, hogy az a turistáknak van kiírva. Az az átlag felhasználónak, az, hogy te elmész mondjuk egy Shell kútra, és azt látod, hogy 1,40. És az most szerint egy jó ár, a másikon 1,20, szerint egy jó ár, teljesen mindegy. Van egy felület, ahova én belépek, és látom, hogy Európa összes Shell kutyán mennyi az árfolyam. Ez úgy néz ki, hogy van egy autópályás díj, meg van egy autópálya melletti díj. Nagyjából 20 cent egyébként a differencia, tehát autópályán nem tankolunk. Ezzel mindig csodálkoztam, amikor valaki személyautóval is fogja és teleküldi az autópályán. Hát jó, végül is valakinek ott is tankolni kell, igazából én ezt nem értem. Általában a 60 forint ugye a differencia. Tehát az, amit te látsz kiírva, az teljesen mindegy, mert nekem egységes árak vannak. Tehát így a fuvarozóknak, akivel te leszerződtél, akkor neked ott egységes. Így az ár. Oké, tehát ezt kell róla tudjad. Na most Németországban valamelyest olcsóbb az üzemanyag, itt belga, holland, hát itt benne vannak ilyen milyen adókat tudsz még azon felül visszaigényelni. Az áfa ugye mekkora a mértéke, hogy tudod visszaigényelni, mert leszerződsz egy céggel, és akkor az áfának mondjuk a 6%-áért igénylik neked vissza, vagy 7%-ért. Ez úgy néz ki, hogy beleláss ebbe is, hogy például Hollandiában 21% az áfa tartalom, míg Németországban pedig, még ott tudom, 19. Tehát magyarán kevesebb pénzemből fogják Németországban visszaigényelni az áfát, szóval ez az, amikor egy sofőr elkezd belelátni, hogy ja, hogy ezért mondja a főnököt, hogy ott tankolj. Igen, mert még nekem nincs nagy differencia, hogy most itt tankoltam, vagy hol Németországban. Egyébként azért tankoltam, mert annyira száraz volt a tank, hogy 4%-ot írt. Tehát nem akartam átmenni németbe. Tehát gondolkodj, itt most tegyük fel, legyen, nem tudom, tehát havonta, havi szinten mondjuk 5000 forinttal veszitek pénzt, ha mondjuk Hollandiába tankolok, vagy 10 000-rel, teljesen mindegy. Igen ám, 10 autónál az már 100 000, 100 autónál, érted? Tehát kis számok ezek, nekem, egy nagy cégnél, és ezért van az, hogy utána mondod, hogy hát de én is olcsón tankoltam, hiszed te. És a cég azt mondja, hogy jó, én pedig levonom tőled. És ilyenkor jössz rá, hogy aha, ja, ezért kellene odafigyelni. Azért, mert amikor elkezded lematekolni, akkor rájössz, hogy csak az a kis differencia. Csak 10 centtel volt drágább. Igen, csak 10 centtel, csak szoroz be 10 000 kilométerre kivetítve, vagy 15 000 kilométerre kivetítve, meg szoroz be 12 hónappal, meg szoroz be 150 autóval. És rájössz, hogy aha, ja, hogy az 20 millió forint. Ja, ezért nem mindegy. Hát ezért nem mindegy. Hogy ezt miért nem magyarázzák el neked otthon? Hát nem tudom, mert azzal rá tudják, hogy hát én elmondtam, csináld így. Semmi között hozzá alapon. Hát igen, na tehát higgyétek el, mocskos milliók el tudnak így gurulni, úgyhogy érdemes odafigyelni. Na, nézzétek, amíg én itt szambázok lefelé, mert ezen az útvonalon aztán végképp semmi érdekesség nem lesz. Ti nézzétek meg, hogy én jártam Csehországban, az volt az utolsó kanyarom, és milyen gyártelepre keveredtem. Hát most talán észreveszitek a kelet és nyugat közötti különbségeket. Ugorjunk át Csehországba, jön egy rövid útfelvétel, illetve a cseh rakodás. Igazán én is hasonló. Alig várom. Vágd le, nyugodtan, semmi gond, végül is 40 tonna jön veled szembe. Bár most csak szerencséd van, mert csak vagy 30. Fogja levinni a búrádat, de engedd le. What's off? Vissza be. Ide. A kamion forrott majd, de szerinted nem sok. Hallod? Hallod? Benne leszünk büdös kihírekben. Parkoló kocsikat szinte vigyük.
csak egy kis pillanat felvételek, ez már ugye nem Németország. Hát van ilyen hely is, élveznétek, én is, és ezen a helyen 3 helyen kell rakodjak. És akkor betolatunk most egy raktárba. Szerencsém van, mert felmentem ugye az irodába. Na mondom, kell. Hát a portán először nem az a cég volt kiírva, ami nekem kellene. Hát mondom, elmegyek. Nőnek nem tudok még köszönni, se nem Dobri Gyeny, vagy Gyen, vagy valami ilyesmi. Na mindegy. Hát mondom, akkor maradjunk abból. Hello. És akkor ilyen mutatom neki az SMS-t. Hát egy ilyen idősebb nő volt. Attól kicsit hunyorog. Azt na jó, oké, elmondta, amit el kellett mondani. Utána mondta. Hát mondta. Tudod. Jó. Egy szót értettem körülbelül a 1,5 perces mondjuk úgy beszélgetésünkből. Spedícia. Jó, oké, figyelj. Akkor megyünk spedíciáig. Na de felmentem, na kezdjük előről parkóba. Hát mondom, hello, mondom, legyek illedelmes irodisták, hát ha Deutsch English, Transkona. Ja, és akkor el tudtam mondani németül. Jó, nagyon jól beszélt németül. Na ez kell ide. Na most ide lejöttünk, és ide be kell tolatni. Szépen lerajzolták térképen, hova kell, mind kell. Most tolatunk, az ablakot, mert ilyen action-ös. Kérlek szépen. Hallod, nagyon lepusztult. De lepusztult helyem ugye. Megküzdjük magunkat. Na rakodjuk. Na ezzel végeztünk is, az 9 perc alatt. Elrólóztam, betette. Na kérlek szépen mehetünk itt, azt mondta, hogy át oda valahova. Na gyertek. Oda. Elől azt mondta, van valami krán. A daru. A kránk ugye az már a beteg. Látom, tetszett nekik az ötlet, hogy hoztam a raklap csúszásgátló gumit, az élvédőket, meg 14-15 sponifert. Hát figyelj, ilyen 24 tonnánál attól függ, mennyire kell speciálisan, ha csak simán 12 és 14 sponifer, én így szoktam tenni. Ugye a ti kommentjeitekből indulva ki, Magyarországon pont leszarják a sofőrök általában. Most volt ugye egy srácnak kiesett az áruja Csehországban 10 tonnás tekercs. Nem ítélkezek felett, állítólag láncolni kellett volna, ő sponiferrel hozta. Könnyű ilyenkor a sofőrt szidni. Hát 10 tonnánál haragudj azért. Azt vagy lekötöttem volna úgy, hogyha nincsen lánc, hogy az nem felül X-ből kötöd, az már mindenhogy, meg csúszásgátló gumik, meg minden, az oda van hekesztve. Szerintem egy 10 sponiferrel, de hát annyival meg egyszerűen nem tudod. Tehát ilyet van. Szóval szerencsétlen csopfire meg ráverik a balhét, de hát azért vagy ott, hogy megtagad, ha meg kell tagadni, figyelj. Szerencséje volt, mert kiesett a cseh autópályán, és hát, daruzás olyankor, hát szerintem mindent ráver. A speditőr azt mondja, hogy hát miért nem szóltál? Igen, na, itt azt mondta, hogy menjünk be. Jöttek jó és térkép. Így gyárakba ez barom jó. Sose felejtem, amikor bementem a Tunofejet az annó. Hallod. Vakaróztam rendesen. Na nézzük csak. Ez meg kell kerülni. Ma azt néztem, hogy megyünk oda be. Híd. Azok a régi gyárak. Nem tudom, mi lesz ezekkel. Hát gondolom kutyának nem kell. Elég szép helyen van. Elbontásban nem lenne gond. Már legalábbis ami az alumíniumot meg a vasat illeti, arra biztos lenne ember, aki ne aggódja, örömmel bontaná el az egészet. Hogy leadja a mély telepen. Na de hát ez ilyen. Hát a kommunizmus hagyatéka, mi? Mi lenne, ha nem lenne térkép, lennék bajba? Hát nem, hát figyelj, valahogy lerajzolja, hát. Ha látja rajtad, hogy hülye vagy, érted, hát akkor... És akkor ezt megkerüljük, aha. Be se zártam, úgy van, nyitva. Hát forgalom nagyon nincs. Jaj, kifelé nem láttál, hallod? Lefilmezem nektek, olyan magnumok állnak, te hallod itt az ilyen a gyűjtők, ebbe a gyárba kell, hogy elgyere. 95-ös DAF.
Magnumok. Azt néztem, hogy van-e közöttük meg, de nem láttam ráírva. Na majd kifalaszt megmutatom nektek. MAN-nek régi, hallod, itt vannak leselejtezve, kukázva. Akinek kell alkatrész, az már jöhet is. Raklat, komoly, az van ki. 15 darab, biztos ott párkánycsózik. És akkor igen, és akkor halak rá. Aha, van vasút? Nem jön? Nem jön semmi, jó van, oké, a bakternál, hogy be legyen baszva, aztán itt adja nekem a sorompót nyitva, hallod? Ja, hogy nem volt sorompó, lehet ma azt is eladtam. Na nézzük. Expedícia. Ó, ez ilyen világnyelv. Hát nem jött a vasút. És akkor ide orral mondta, és akkor a következő helyen kell majd tolatni. Ó, hallod. Scania, hogy szeretném az ilyet? Azokat nem tesztelték el ilyen helyen szerintem. Hogy van? Azt nem értem, hogy Zambó Jimmy öreg korábban, de nem? Kóbor János, nem lesz? Várjál. Igen. És akkor ide jövünk. Jó. Hogy megyünk innen ki? Hát... szerintem... hogy behúzzuk ide, így megállunk. És ugye ezt úgy kéne, hogy egyenesbe legyen, tudod, ez nem mindegy, hogy van a szerelvény. A daruhoz egyenesbe legyen, szerintem így valahogy. Hát gondolom, én mindjárt kérdezem. Aha, mondja, hogy azt mondta, hogy drén. Kinyúlsz. Nálunk is ilyen jó verik a izék? A magyar szakmunkások? Tudtok szólni az emberhez? Drén, hallod? Vigyázzál. Rögtön tudja a sofőr, mit kell csinálni. No. A darul, ahogy a francba fogunk megállni. Jaj, jó van. Oké. Várakozó pozíció. Ja, akkor szedik, leállítjuk, akkor nézzük a munkásokat. Kívánom nézni, hogy az emberek dolgoznak. Végeztem a rakodással 11 óra 39-ben, azt mondja a Góri, hogy akkor beérek ma még a transzpónához, mi? Ja, biztos. Mit tudom én, hallod, olyanokat tesznek fel, hát itt vagyok a Bundeselni kell vissza. Hát passzautól, hát de nem tudom, mit tudom én. Leszek, amikor leszek, hát mondtam neki, hogy figyelj, jöttem ma vagy 2,5 órát, hát megyek. Ez a kettősség. Napelempark, meg ez a régi gyártelepalud. Múzeum. Komolyan egy minti múzeum. De jó egyébként benne bolyongani. Tök jó egyébként, nagyon rendes csofik voltak. Egyszerű emberek, rendesek, tudod az a... Úgy, megértettük egymást. Frankó volt, tényleg, nagyon-nagyon. Ez egy jó rakodás volt. Nem az a mogorban, tudod, mint sokszor a németeknél. Nem az a, hát ide nincs safety first, hagyjad már, safety first. Az Angliában, az megtartják maguknak az angolok. Itt felmész, csinálod vele, nem is kellett mondani, magamtól mentem fel. Segíteni neki láncolni, érted? Tök jó fejek, az ember szívesen áll be neki segíteni. Hát itt más világ van, az a helyzet. Nagyon más világ van. Hát ez az elmúlás, ugye? Biztos sok embernek ez volt az élet. Hát ugye régen nekem is ugye a faterom ilyen gyárba dolgozott. Nyíregyházán a papírgyárba kezdte pályafutását. Aztán, hát az ember figyelj, ha akar fel tud törni, én úgy gondolom. Kitartó azért. Akkor meg tudja oldani. Mesélek majd nektek, hogy én honnan indultam. Szerintem sokan nem is gondolják róla, hogy én voltam a Tesco-ból takarító. Ja, este toltam a kis gépet. Kőműves mellett voltam, segédmunkás voltam, biztonsági őr. Hát nem szegyeltem a munkát, az a helyzet. Még WC-s bácsi is voltam. Ja, voltam én mind. Raktáros. Mély telepen dolgoztam. Ott azért, hogy egy jó évig, másfél évig. Na de erről majd később, hogy hogyan jut el az ember, ha el akar jutni, nem csak átsingózik, bámul, meg szid mindenkit, akkor igenis el tud jutni álmaihoz. Na, jó van, adjuk le a papírokat. Állnak.
Így? Oké, danke. És akkor ennyi volt? Mese volt? Föl a farka benne volt? Österreich! Lássuk itt az utolsó 1,3 km és megérkezünk a valamilyen hídhoz. Persze azt nem tudom, hogy hanyas, eddig 2-3 hetes volt, az egyiket elkerültette, olyan táblával, a másodikat én került, vagy a másodikon átjöttem alatta, és akkor lássuk a vedőt. Tehát lényegében egyébként ez az utolsó település a határig. Milyen volt egyébként így Csehország? Nézd, vannak különbségek, szokatlan, például körforgalomba bemész, és előtte ugye írja, hogy merre kell menni. Ugye én a navigációt támpontként használom. Tehát, és akkor bemész, és ott viszont már nem írja, hogy még kijárat merre van. Érted? És amikor mondjuk van egy ilyen 6 kijárós körforgalom, akkor fú, várjál, most első vagy második? Na látod. Tehát mondjuk ez fura volt. Hát ezek a 3 hetes hidak, ezt nem értem. Ilyen hidak, hogy mész rá, és akkor 14 tonna, és akkor aláírva, hogy 36 tonna, meg 40 tonna. Fogalmam sincs, mit jelent. És azon kívül a kamion tiltva szinte sehonnan nincs. Tehát nagyon-nagyon kevés tiltással találkozol ezeken kívül. Hát nem integetnek szemből, hát most akkor... Mert igen, hogyha alapból olyan veszélyzóna jönne, tudod, akkor integetne, hogy megállna, mit akarsz, hova akarsz menni. Hát, becseszne. Ilyen kis a talály, hogy nem férünk át. És figyelj, lát, tiltás? Nincs, ezt hangsúlyozom. Sehol egy darab tiltás. Azért is gondoltam, hogy felveszem nektek, hogy nehogy azt higgyétek, hogy itt volt valami és én elsúnyiskodom. Nem, tehát nincs. Csak a navigáció mutatja, hogy ott egy piros csík, meg azt látom, hogy valami vasúti sím van. És csak ott van. És ott a 3 hetes, figyelj, Németország felé. Na most mit csinál? 3-8-as. Most ez már jobb. 3 hetes alatt átmentünk. Érted? És mit csinálnál most? Ugye? Hogy kerül oda a kamionos? Satszolok, kb. 2 kilométerre van a határ. Ja? Ugye? Forduljak meg és menjek vissza 2,5 órát? Ugye? Mit csinálsz? Aláhúzod. Hát, ez van. És nézd csak megint. Ó, nem figyeltem, hogy hanyadik. Befele iskolából, látod? És nincs. És ha elbambultál valamit, elgondolkoztál, nem tudod, hogy most hanyadik kijárunk. Kellett volna kimenjél. Na, ott van például, figyeld, itt egy tábla. 26 tonna. Alapból már taposnád a féket. Azonban mondjuk nincs semmiről. Kiért. Ja, de ott van 78 tonna. Érted? Na, és ez most mit jelentett? Jó. Kezdünk meg a szintező, egyszer van nekünk egy ilyen automata szintező, ezt leküldjük. Hát, mentem már át 10 alatt. És akkor ezt így működik, kérlek szépen, legalább ilyet is láttok. Ó, ez alacsony te! Ez alacsony. Ez alacsony. Hát ez alacsony. Hát figyelj, vannak ott surló, de ez nem tudom. Hát ez nem tudom. Figyelj. Elhiszed, hogy izzadok? Ó, hogy az a megverett, mocskos, telébevert, hidas. Megszültük, kérlek szépen.
Most, mint a térképen is láthatjátok, én egy teljesen normális, és láthattátok, hogy a videóban is széles útvonalat választottam visszafelé, és az első, ott kezdődött az első probléma, hogy egy 3 hetes híd. Azt szépen táblák jelezték, tényleg elég komolyan citromsárga táblákon, hogy merre kell kerülni, el is kerültem. Mentem tovább, nem tudom pontosan nektek megmondani mennyit, talán 20 kilométer. Most semmi nem jelezte, egyszer csak 3 hetes híd ismételtem. Ez alá mentem, természetesen megint ugye teljesen közel, nem koppan, ha koppan, akkor így jártunk, visszafordulunk. Nem ez történt, tehát teljesen leengedtem, és átmentem alatta. Majd jöttem nagyjából 2,5 órát, továbbra is volt egyáltalán tiltás, és a videóban látható 3.8-as hídhoz érkeztem, meg ez egészen már a német határnál van. Volt belőle egyébként még egy, tehát egymás után volt 2, de azt már nem vettem fel nektek, és ugye megint csak azt láthatod, hogy teljesen közel megyek, nem koppan, és szépen átjössz alatta. Na most a kérdésem az lenne, hogy kicsit túlparáztam, vagy itt Csebe valami oknál fogva másképp, nem tudom, mérnek, vagy fene se tudja, hát a 3.8 az 3.8, én úgy gondolom, de volt, aki azt mondta, hogy nem, mert Csebe, ez másképp van, és hogy ott át lehet menni alatta. Írjátok le, nem szeretnék hülyén meghalni. A másik kérdésem ezekhez a hidakra vonatkozna, hogy mik ezek a 19 tonna, és alatta, hogy 50 tonna. Eléggé be tud parázni az ember, amikor át kell menni egy ilyen hídon, és hát most szakad, nem szakad. Lássuk be, én ilyenről életemben nem hallottam, szóval legyen olyan kedves, aki ebben nagyon-nagyon jártas, mert én Csebe így lényegében szinte soha nem voltam, csak szinte tranzitba mentem, és elég ijesztő volt. Szóval kérem szépen, aki tudná, kommentben jelezze, és nagyon szépen köszönöm. Lenne felétek egy kérdésem. A következő videó részlet az otthon töltött időből való. Laci, az egykor a Waberers-nél dolgozott, már felmondott, és meghívott ide Pörbőre megnézni egy ilyen viszkifőző üzemet. Ez Magyarországon az egyetlen hivatalosan bejelentett viszkifőző üzem, és kíváncsi vagyok, hogy szeretnétek a jövőben hasonló rövid, tömör, velős tartalmakat látni, mert akkor én nagyon szívesen beleteszek majd nektek az ilyen hosszabb videóba. Szóval látogassunk el a Gemenci erdő mellé Pörbő településre. Érkeztünk Pörbőre, ez a Gemenci erdő árnyékában található kis település, és itt található Magyarország egyetlen hivatalosan bejegyzett viszkifőző üzeme. Lacinak köszönöm szépen a meghívást, bemutatom nektek Lajost, aki ezt az egészet megálmodta, megteremtette. Gyertek be! Szervusz Lajos, köszönöm szépen, hogy megnézhetem ezt a kis üzemet. Mit kell erről az üzemről tudni? Hát köszöntelek benneteket a Gemens Distillery üzemében, ami az ország egyetlen olyan kis főzdéje, és a lehető legkisebb kereskedelmi főzdéje az országnak, ahol csak gabonapárlatot készítünk, és ebből érlelő gabonapárlatot és viszkit érlelünk. Ez az egyetlen csöpp kis lepárló van jelenleg, ez egy kísérleti műhely, ehhez a 200 literes egyutas rendszer tökéletesen megfelel. Ez az érlelőtermünk, ebben a teremben jelenleg 91 hordó van. Kétféle fában, 3-féle égetéssel, 10-féle gabonából készítem a termékeket. Hát a negyedes hordónk az 55 literes, a feles az 100 literes, az egészes méret az 225-ös. Új hordóba, kis hordóba, magas hőmérsékleten aktív érlelést folytatok, így alapban 2 éves korára egy kellemesen fogyasztható szeszt tudok prezentálni. Jelenleg 3 évet, 1-2 hónappal elmúlott termékeink vannak ebben az érlelőben. 2011 óta végzem a kísérleteket, és azóta eddig jutottam el termékben. Színe? Nagyon szép. Pohár? Pohár. Nagyon jó illat van. Egy távolbúdos hordó, ez azt jelenti, hogy 2 féle fában érvelünk, akác és tölgy. 65 fokosan van a hordóban, és így érik minimum 2 évet. Ezek az unokahordók, csak így becézzük őket, ez a 4 a mi unokájuk hordója, és van több ilyen neves hordó még, akiket ugye lelkesedésből készített. Vannak nagyon szép díszdobozok, illetve díszüvegek is hozzá. Mivel a viszkit azt egy jelentős részben ajándék céljára vásárolják az emberek, ezért nagyon fontos, hogy legyen hozzá
tiszta lába, különböző díszdobozok, különböző csomagolások, minden terméknek másfajta üvegje van, hát hogy a formára is kell adni. Jó, lássunk akkor egy komplett éjszakai parkolóhely keresést, közben találtam egy másik helyet, csak tovább kutakodtam, és ez bizony Pfaffenhofen. Jól mondom ki? Jó, hát. Innen 3 kilométerre lesz. Hát ugye ilyenkor ugye benzinkút és minden beállva. Hát ahol még lenne esély, talán Autohof, de szerintem esélytelen. Ugye egyből itt egy Autohof is. Tehát megint ugye hol a WC, tehát reggel, amikor elindulunk, és nagyon rajtunk van a szapora, akkor idáig kell kibírni. Egész pontosan 3 kilométer. Jelen esetben, mivel van biciklink, így ugye simán ki tudunk biciklizni, és reggeli kis sport. Ezt rugalmasan meg lehet, én úgy gondolom, oldani. És akkor elhagyjuk. Itt ez úgy néz ki ugye a parkolás, hogy általában 10 euró, és akkor a legtöbb helyen a 10 eurót le is tudod kajálni, magyarán ingyen parkolsz, de hát figyelj, tömve. Én azért gondolom, hogy felesleges ilyenkor bemenni, az az én véleményem, mert csak ezzel tényleg fejtégesíted magad, de nagyon. Hogy ugye parkolnál, fáradt vagy, nincs. Nézd, este szíved joga eldönteni, de megint csak megnézitek, hogy egy totál ismeretlen helyre a műholdas kép alapján milyen szépen ki lehet jönni. Persze ez abnormális, hogy úgymond nekem minden nap akár 3-5-6 kilométer kitérőt kell tenni, azért parkoljak, ez havi szinten sok. De nyugodt vagy. Lehet, hogy sok, de nyugodt vagy. Ez én szerintem. Ugye ez a tetőreflektor, és akkor van nekünk egy ilyen középső. Ez kellemesebb valamivel. Szerintem, hogy az pont egy aralkút, tehát hogy a WC egyébként nagyjából ott a WC. Ha az aralkúra, az hát nem, tényleg, hogyha már akkor felteszik ezt a kérdést, olyan, mintha más nem járna soha ipari parkba. Hogy hol a WC? Hát én nem tudom ember. Tehát itt. Csak itt a turisták ide nem jönnek. És akkor figyelj, ha nagyon félsz, olyan céget keres, ahol posta van, hűtő van, na itt vannak a hűtősök, látod? És ezek egész este fognak mászkálni. És akkor akár megvan egyfajta biztonsági érzetet, hogy mégiscsak. Akár már itt, például ez hibátlan itt Németországban, de megkeresem itt a hűtősöket. Igen, és akkor itt be balra. És akkor elvileg itt állnak valahol bent. Hát itt is vannak ilyen nöblök, ott fent is áll kamion. Na, itt vannak a srácok, ezt láttam egy műholdképen. És látod, hogy itt egy buszállomás van melletted, itt látod, itt egy hűtős, postások szoktak kijönni, figyelj, nyugi van ezeken a helyeken, csak legyen hely, mi? Oh, teltház. Jaj, ez a lakóbusz, ott egy hely, miért nem parkoltak oda? Ja, mert itt a pótkocsi. Látod, és nincs benne senki. Ezek itt vannak letéve. Akkor kérdezed, hogy nem félsz ott hagyni a kamiont? De itt van mind. Itt van. Nem is alszik benne senki, vágod? Na nézd csak. Hát ide. Ide. Járjunk a billentyű elé. Még válogathatunk is, hallod. Ide betolom. Na, tehát ennyi volt igazából a parkolóhely mizéria este, tehát nem mondd, hogy lehetetlenség parkolni, mert látod, ilyen tök egyszerű WC itt van akkor az utca végében. És akkor itt kiveszünk 11 óra pihenőt. Megvolt a WC, illetőleg a zuhanyzás, tehát bejöttem ide az ipari park mellett található Autohofba. Csak azt letudtuk, a parkolásért egyébként, hát 15 perc volt ingyenes, azután fizetni kell érte. Viszont kaptam rögtön, egy gépnél kellett fizetni, és kaptam rögtön egy
Egy ilyen kis tikettet tudod, amit le tudsz egyből kajálni, vagy ha iszol egy kávét. De hát ugye én ezzel a lehetőséggel most nem élek. WC-s így van egyébként, hogy ugye kifizetsz érte 50 centet az autóhofokon, a pályán 70-et, de azt is hát kávéra vagy kajára be tudod igazából váltani, hogyha valamit vásárolnál, de hát figyelj, rettenetesen drága, itt mondjuk egy kávé az ilyen 3 euró környéke, és hát nem jó. Az az igazság. Jó, úgyhogy megyünk lefelé, egészen a cégig jutok, és ugye a Brenneren megyek keresztül München, így, hogy ugye jól számoltunk, 9 óra van, tehát totál kényelmesen, összben nézve a pihenőmet álltam ott 10 és felett. Felesleges lett volna többet, mert 15 órás volt a munkaidőm, így meg plusz itt egy órát, tehát 12 és fél órát, 11 és fél órát álltam. Kijöttem itt Affinál a pályáról, ezt tudom nektek ajánlani, ugye korábban ezt én már mutattam nektek, hogy innen el tudsz menni le a tóhoz. Most viszont egyszer kijövünk ide. Ugye van viakárdunk, ezt kaptuk a cégtől. Én szomra. Viszont a másik, hogy itt megállunk egy parkolóba, itt tudtok vásárolni, és én is benézek. Mondjuk, hogy itt elég szépen beszokott dugulni. Na menj, Mazsi! És elfordulsz egyből egy jobbra, ha jól gondolom, jobbra, így van. Itt a bevásárló, itt a McDonald's, ha kellene a WC, ha szeretnél a toalettet, és idáig visszasétálunk, és ledobjuk itt a szekeret. Hát egy kis séta, meg itt kiveszek egy pihenőt. 45 percet. Mennyire biztonságos itt? Hát figyelj, én hétvégéztem már, ugye egykor, hát úgy sétáltam le, 20 km volt oda-vissza, tehát annyira nem veszélyes. És akkor nézd, csak itt kell. Hát egy nagyon csöves parkoló, tehát egy ilyen, hát csöves, na, az a helyzet. Így kellett volna bemenni. Ez lehet, akkor betekerjük. Kicsit vad. Kicsit vad. De vannak. Egy órára vagyok még a cégemtől, és jöjjön az éjszakai parkolás, amit én Olaszországban régen nagyon-nagyon szerettem, és ma is előnyben részesítem, hogyha ilyen helyen járok. Ez pedig nem más, mint ez a, hát ez nevezzük meg egy lay-by-nak, ilyen lébegős parkoló, de mivel távol vagy most így a kamionoktól, annyira ez nem mozgalmas. És tehát itt is van egy, majd nem tudom pontosan kilométerenként, nagyjából kilométerenként vannak ezek az öblök, és itt meg tudsz állni. Na most célszerű úgy időzíteni, én úgy csináltam mindig, hogy a következő benzinkút előtt álljak meg, ami most 20 km. Magyarán durván olyan 15 percre, barátok közt is 15 percre vagyok a következő benzinkúttól, azaz WC-től. Tehát van még 10 perc vezetésem a 9-esből, tehát ilyenkor csutkára tudod dolgozni, és meg fogunk állni nagyjából 10 percnyire a benzinkút előtt, ami tökéletes. Oké. Fent ugye az A4-es autópályán Velence és Milánó között nagyon sok helyen tiltás van az ilyen öblökben, ugyanis történt korábban egy baleset, hogy ha én jól tudom, 3 kamion beállt, ezt régen nagyon sokat csinálták, és kilógott, képzeljétek, az autópályára. Hát így állt meg a paraszt, nem tudok rá mit mondani, hát elébe verték.
és én így tudom, én ezt hallottam, ha nem így volt, akkor légy szíves, javítsatok ki, és emiatt van ez a mizéria, de itt ezen a környéken, ezekben a tartományokban meg tudsz így állni, és tudom is nektek ajánlani, nagyon szeretem, meg hát a 9-esre figyelj, teljesen tökéletes. Egyébként Észak-Olaszországban nyugodtan ki tudsz menni ipari parkokba. Most benzinkútos parkolás itt nem nagyon fog működni. Nagyon picik a benzinkutak. Ilyen, hogy parkoló, amit ugye Magyarországon is ismersz, vagy Németországban lényegében nincs, vagy előszeretettel használják a homoszexuálisok találkozóknak. Amit téged most vagy zavar, vagy nem zavar, ezt igazából te eldöntöd, annyi, hogy tele van pasival, és ha kiszállsz pisilni, akkor ne csodálkozz, hogyha a kamion egyik végéből már kukkolják is a kukidat. Igen. Most erre mit mondjak végül is? Gondold magadba, hogyha egy jó csöcsös csajot vetkőzne, na jó, ez elég erős hasonlat, mert egy csöcsös csaj meg egy szőrös hátú csávó között nagy a különbség, de mindegy, vegyük azt, hogy egy ilyen igazi bögyös csajot vetkőzik előtte, te is oda néznél, nem? Igen. Na jó van. Igen, itt éjszakában itt elmegyünk. Gyerekek már úgyis alszanak. Jó, szóval egy a lényeg, hogy most akkor jöjjön a parkolás, amelyikbe akarod. Mondjuk nem pont ebbe. Ilyen SOS-be lehet. Én ezekbe így nem szoktam, hogy bele van téve az SOS. A simába. És akkor tök jó, csendes, de mégis van mozgás. Ha téged az boldoggá tesz, hogy áll benne valaki, akkor beállsz. És csak ez itt szimpatikus. Ez itt állnak szembe. Nem sok mindent érek vele. És akkor ez így nekünk van ide fenntartva. És így ide van. Látod, van kuka, tehát korrekt. Ebből így nagyon jó így az olasz. És akkor csináltad úgy is, hogy célszerű úgy, hogy ne álljanak mögéd. Tudod, nekem az árum, ugye, mint mondtam korábban, az ilyen speciális, tehát nem lekopogjuk, nem lopás, nem fényérzékeny áru, de betoladsz így hátra, azt az ered el, hogy nem tudnak mögéd állni, érted? És az árudat mondjuk dézsmálni, így, mondjuk így megálltál, és akkor már csak elé tudnak állni, azt pedig látod. Oké? Ezek az apró trükkök, hogy miket tegyél meg, és akkor így biztonságban vagy. Én most hátra sétálok, megnézem, hogy mennyi hely van, még nem látok hátra. Ha még kell, akkor még egészen hátra megyek. Ez az én privát véleményem, mert mondom, fel kell szarok, kikukucskálsz, hopp, itt van valaki. Igen. 20 percre vagyunk még a lerakónktól, 8 órára fogunk végül odaérni. Azért terveztem így és nem hétre, mert mondom, ezek a munkások szerintem nem fognak bejönni. Múltkor is 4-kor végeztek, szerintem azok nem 7-től, hanem inkább 8-tól dolgoznak. Na de hát ez van, úgyhogy így kényelmesen jövök, tehát megint csak egy 10 órás pihenőt csináltam. Ugye itt most ez a jó, amikor vagy egy helyen. Tudom, hogy egyből félreállok, kell a személyigazolvány, kell neki a címer, ugye, és valószínűleg várakoznom kell. 7 óra 48 van, tehát időben jól érkeztünk. És meglátjuk, hogy dolgoznak-e már egyáltalán. Hát még csak félig van nyitva a kapu, úgyhogy nem nagyon valószínű, hogy itt nagyon menne a meló. Így, félreállok. És bejelentkezek. Azért nem megyek rá, mert múltkor is ugye kijöttek értem, tudod? És hogy ne álljuk rá az utat, mert van, aki egyből bemegy. Így. Na, mehetünk befelé. Hát 2 óra hosszát vártam itt az emberre. Na de hát ez van. Az a helyzet, ugye, hogy 4,5 óra átállni a következő helyre. Azért... Ez hallod? Á, de tipikus, hallod, ez így szokott lenni. Na most. Igen. Szóval 4 óra 21 percet mond a következő helyre. És... hát ott ugye megint mire megrakodunk, végzünk, az is olyan 2 óra, ez legalább egy 2 óra hosszal lerakni. Úgyhogy sajnos valószínűleg ott le fog járni az idő, de mindegy, már ugye holnap megyek haza, és annyi dolgunk van, hogy levámoljunk, meg beérjünk a Transzkónához, tehát ha a cégnél is maradok, figyelj, akkor is délre, vagy így, vagy úgy, tehát ezért ilyenkor stresszelni semmi értelme. Hát
Hát, ez jöjjön már még a repülő, amíg beszéltek össze. Ó, barátom, nem is ez lenne, komolyan. Be akarok jutni, erre nem tudok te. Na jó, most már ne jöjjön senki, hát kinyulok. Ezek az örök igazságok. Hát de még jobb, mint hogyha fent jött volna a dombon valahol, persze, hát a billentyűs az, de jó, hogy nem tud lehúzódni, látod? Azért tettem ki nektek a kamerát, mert múltkor ugye ez lemaradt, hogy mennyire porzik ez az út, hogy azért lássátok. Szegény Scania, ismét itt vagyunk. Jaj. Itt, mintha már jártunk volna. Még rúgja magát, hallod? Azt a francba. Megint izgalmas lesz. Na én ilyenkor úgy szoktam, figyeld, ez a pormi. Szóval én úgy csinálom ilyenkor, hogy átveszem a tegnapi ruhámat, és akkor ugye abba rakodok, tehát nem a mai friss ruhába kezdek itt neki rakodni, hanem lényegében úgymond szennyesben átvedlettem, és hát ez nem azt jelenti, hogy koszos, az csak mondja, hogy szennyes. Nagyon összekoszolni nem fogjuk magunkat. Volt, aki kérdezte, hogy nálatok nincs munkásruha? Hát figyelj, ez nem az a műsor, amit, ez a kamionozás nem az a műsor. Hát pályán régen, amikor hűtőztem, abban pont ez volt a jó, hogy ott farmerban meg inkbe, ott az arra törekedtem mindig, hogy minél piperkőcebben dolgozzak. Hát itt nincs munkásruha. Mi a francnak kellene egy munkásruha? Hát nem, érted? Nem lapátolunk itt, hát ez se koszos, csak annyi, hogy megizzadsz benne. Tehát ilyet, hogy koszos munka, hát nincs. Hát mit a vasakodás, és hát így elrolózom a tetejét, becuppantja a vasas, spanifereket, kész, vége. Tehát nem, ez nem az. Régen, amikor olyan búzát borítottunk, persze, meg amikor jársz ki ilyen billencs, az egy más műsor. Ó, de finom. A drón nem küldtem be, hát látod, hát így is annyi mindenre izélni nem. Meg itt most nem jó, tudod, mert a követési funkció az úgy van, hogy beleláss ebbe is, hogy a drón például annyira nincs benne tapasztalatom, hol fog követni. Bal oldalon vagy jobb oldalon, de például akárhol követ, ha a fa betakar egy pillanatra, ennyi. Itt fog lebegni. És akkor én most vezessek is, meg a drónnal is szarakodjak, tehát ez így nem megy kifelé majd, akkor már más. Itt befelé így nem. Aztán, ja, az ember képzétek jött, és akkor be akart ülni mellém, így nyitom az ajtót, várja, beszállok, mondom, itt cipőt nem, please. De mondom, leterítek neked valamit, de nem, tehát mondom, mit, tehát koszos volt a ruhája, és mondom az ülést is, hogy? Mondom, ne haragudj. Hát azt akkor jön az ő kocsiából, mondom, oké, légy szíves, mert ne haragudj, de ez nem, mondom, ez egy tiszta kamion, ide nem lehet csak úgy beléppenni. Na hát kértem a cégtől egy békát, hát nem mondjátok, hogy nem tesznek meg mindent a cél érdekében. Íme ott érkezik a békánk. Meg volt a lerakodás, végre sikerült egy picit drónozni, és remélem, hogy tetszett nektek, és 4 óra 21 perc a felrakó, és megint amikor van, aki odaírja, hogy 80-azik vagy 90-ezik, na látod, ezt hogy csinálod meg 80-nal? Sehogy. Ilyenkor megfogod, és ami a csövön kifér, egyszerűen megindítod a szekeret, barátságot nem ismerve, aki fékez előttünk, már megyünk is. Természetesen ugye ez nem azt jelenti, én azzal nem értek egyet, hogy kivágunk személyautók elé. Amikor van lehetőség, igen, a 85-öst azt én már előzöm is le, és ennyi, bár Olaszországban előzni tilosban nem előzünk. Jó, ezt
Én így gondolom, akár a jogosítványodba is kerülhet, tehát ezt vedd véleményem szerint vedd komolyan. Szóval haladjunk vasazni. Most nem állok meg zuhanyozni, ugye itt a mobil zuhanyzó simán tudnék, de nem. Majd a vasas cégnél van zuhanyzó. Egy a lényeg, rakodjunk meg, az a legfontosabb, és utána, figyelj, eldöntjük, utána majd, ha adja még a vám, de szerintem nem fogja, azért Milánon keresztül menni, akkor elmegyünk, ha nem, akkor valahol lehet egy tóparton töltöm, hiszen onnantól kezdve teljesen mindegy, hol alszunk, mert annyi időm van, hogy beérjek a Transzkónához. És vége. Tehát onnantól kezdve akkor nem kell a mai napot se kivezetni teljesen, akkor élvezzük, tudok egy tóparti helyet. Nagyon szép, tetszene nektek, igyekszem nektek megmutatni, jöjjön a felrakodás. Na nem sokára megérkezek a felrakómhoz, még 7 kilométerre van, nagyon jól sikerült jönnöm, viszont az a helyzet, hogy 6 óráig van rakodás, tehát hogy megraknak-e, ez most lutri. Ha megraknak, utána akkor majd látjuk. Jó, tehát vámolni szerintem ma már nem fogunk, mert nem érek fel, hiszen lejár a munkaidő, hiszen ma csak 13 órát dolgozhatok, csak, ugye? Ilyen fura ez hallani az otthoninak, egy otthoninak, és akkor viszont itt maradok a tóparton, jó? És akkor este van fagyizás, vagy egy kis sörözés, vagy mit tudom én, valami majd lesz, kicsit lazítunk. Mostanában amúgy is rengeteget dolgozok, de ettől függetlenül ugyanúgy lazán veszem, tehát nincs ezzel semmi probléma. Egy a lényeg, ne stressz, tehát sokat lehet dolgozni, ne stresszesen, lazán, és akkor nincs ezzel semmi probléma. Viszont mi ugye most visszaállunk a régi módira, ahogy a feleségemmel régen éltünk, akkor még ugye a barátnőm volt, és nem így éltünk, mint most. Tehát én mióta a Transzkónánál dolgozok, az a helyzet, mi azóta nem tudunk úgy élni. Tény, ráfeküdtünk a pénzgyűjtésre. Hát de miért viszesz körbe? Hát az hülye. Nem itt a kijáró navigáció, az tovább vinne. Hát de hol? Miért? Na figyeled? Ha mész a navigáció után, hát most beszivat. Most tovább vitt volna még 10 kilométert. Így 1 kilométer, figyelj, áttervezte 1 kilométer. I don't know. Ezzel nézd a táblákat, mert hát ki van írva. Na mindegy. Tehát figyelj, mióta a Transzkónánál vagyunk, tény, hogy nagyon sokat, tehát rengeteget tudtunk gyűjteni, ez igaz, de hát rengeteget átoztunk érte, ez is igaz. Tehát lemondtunk például a kirándulásokról, majdnem, hogy a közös emlékekről, vagy közös élményekről teljesen lemondtunk. Feladtunk mindent azért, hogy mi elérjük a céljainkat, feleségem is hasonló karrierista, mint én, és megcsináltuk. Milyen egyszerű. Mostantól kezdve viszont élhetünk, mert beáldoztuk ezt a 4 év volt itt a Transzkónánál. Nagyon nehéz 4 éven vagyunk túl, de boldog 4 év. Ugyanis mi úgy csináltuk, tudod, hogy 6 hét, 2 hétben dolgoztam előtte németbe, és 2 hétig mi lényegében elmentünk nyaralni. Mi minden második hónapban 1-2 hetet nyaraltunk. Igen. Tehát visszanézzük a fotókat, nincs közös fotónk az elmúlt 3 évben. Semmi, nincs. Szerintem legalább ilyen esküvői kép, meg ilyenek. Azon kívül semmi. Úgy beszéltük már, hogy hol voltunk nyaralni egyáltalán, arra sem emlékszünk. És az elmúlt időben megint elkezdtünk mászkálni, és most is az a terv, hogy amint én hazamegyek 1 hétre, abból 4 nap, közösen 4 nap menni. Mi olyanokat csináltunk, hogy hova menjünk? Menjünk be a kocsiba, és elmentünk. És ilyen spontán mentünk ki szállást, egy a lényeg, ne csúcsidőben menjünk, tehát ne nyáron. És akkor elmentünk túrázni, volt, hogy kikötöttünk Szlovákba, onnan át Bécsbe, onnan le Szegedre, mindenfelé mentünk, érted? És akkor csavarogtunk, és élveztük az életet, és tök jó volt. Na most viszont kicsit másképp megyünk, most egy helyre fogunk elmenni. Egerszalók, kérlek szépen, Egerszalókon fogunk lazulni, hogy ebbe a wellness hotelba szétmasszíroztatjuk magunkat, lazulgatunk, el vagyunk, élvezzük az életet, elmegyünk a Mátrába, elmegyünk a Bükkbe, és ennyi. Én megiszok 1-2 egri bort, fehéret, szeretek, már Eger környékén, ha jól tudom, inkább vörös van, de felfedezzük a környéket, és ezt fogjuk csinálni így 4 hetente menni. Most ami tervben van, ugye kaptam egy erdélyi címet, hallod, beleszerettem, azonnal Marosfő, ha jól mondom, Marosfő. Hallod, medvéket tudsz kimész, és kilátóból nézed a macikat. Hallod, ez hatalmas, ezt meg kell élni. Igaz, hogy valami 400 km Nyíregyházától, de ez hatalmas. Úgyhogy támadok, amint tudunk, bár lehet, hogy ez már nem idén lesz, hogy jön most már a tiam. Aztán most menni akartunk Rómába, de azzal az volt a baj, hogy hát igen, 200 000 az út, meg a szállás, de ha hozzászámolod az illetéket, az ottani taxit, busz, stb. Inkább 500 000. Úgyhogy ezt úgy voltunk vele, hogy hagyjuk a fenébe. Majd.
Hívtak már, az egyik kedves néző Máltáról van. Csábítgatott, mondtam, megyünk. Csak most nagyon meleg van, ketten vannak. Nagyon nincsen senki. Ja, gyorsan ne csodálkozunk erre rá, hanem gyorsan, mert beesik, ha van, hogy beesik egyszer 5 kamion. Na, ha be tudok jelentkezni, akkor megraknak ma. Remélem, hogy megraknak. Ma itt van zuhanyzó, van minden. Persze itt voltatok már velem, tudod, ez az, amikor zenével kijöttem a raktárból, és mennyire tetszett nektek ez a hegy itt. Drónozni nem fogok, szerint nagyon szép ez a hegy, te halad, de nagyon csodálatos ez a hegy. Na jó, ezt megkamerázom majd nektek, mert ez... Akartam itt a kamionról egy fotót, akarni csinálni egy naptárat, egy ilyen ST22-es naptárat, de ilyen helyeken, de hogy? Ó, de csodálatos ez a hely, de nagyon szép. Na jó, menjünk rakodni. Na, szerencsénk van, megraknak, úgyhogy nem is kell nagyon kapkodni, mert ugye vámolni nem fogunk tudni, ezt megbeszéltük, úgyhogy csak nyugodtan. 17 óra 14 van. Kérték egyébként a kamionnak a papírjait, a biztosítást, tényleg kérik a biztosítást itt. A zöld kártyát, aztán a forgalmit, aztán a személyigazolványt, jöttél vasat pakolni. Képzeljétek el, mennyit tippelnél, mennyit tippelnél most erre a szerelvényre, itt ahogy van. Tehát nálunk ezek a pótkocsik alapból nehezebbek, ugye az Euro 6-os vontatók amúgy is nehezebbek. Mit mondanál, üresen mennyi ez a szerelvény? Kíváncsi vagyok rá, hogy hányan fogjátok eltalálni. Én nem tudtam eddig, úgyhogy most így le tudtam mérlegelni. 15.840, 41%-os tank kihasználtságnál, ezt hangsúlyozom, több mint 16 tonna teli tankkal, olyan, hát most van benne szerintem egy olyan 300 liter, tehát olyan 700 liter hiányzik belőle, azért az 16.500 kg környéke, hallod? Hát az Euro 6-osok azok 8 tonna felettiek ám, vigyázzál, ez szép. Maximum 40 tonnáig ugye rakodunk, és érdekes volt, mert az előbb egy román srác pakolt, és ugye reklamált, gondolom tonna per kilométer, hogy így fizetnek, és 39 tonna, és mondta, hogy szeretne még hozzárakatni egyet, és mondták nem, kettesével raknak. Oké. Úgyhogy 39 tonnával ment el, de annyira nem bánnám, ha kevés lenne. És akkor ide hátra jövünk, és azt mondta, hogy a 4-eshez jöjjek.
Kijöttem ide a tópartra, itt vagyok a San Bernardino alagút előtt, a bicaj oda le van parkolva, nagyon jó az a bicikli. Az a jó benne, tudod, hogy nagyon könnyen le tudod parkolni, vagy a fülkében, vagy a pótkocsin. Felvettem Monteluciano-ban a vámpapírokat, ugye T2-es papírokkal vagyok, és átjöttem a határon, nem volt semmi probléma, nem volt senki, és itt pedig leparkoltam, gondoltam, hogy ezt a tavat régóta meg akartam nézni, de ugye nem volt ilyen hatótávolságom, mert gyalog nem akartam neki kezdeni, de így bicajja pillanatokat le lehet ide tekerni. Nagyon kérlek mindenkit, hogy mondja el a véleményét, tehát írjatok rengeteg kommentet, én mindig elolvasok, ha láttok egy lájkot a kommenteden, az egyik, az biztos én voltam. Mert én úgy érzem meg, hogy elolvastam, és illetve így köszönöm meg neked, hogy vetted a fáradtságot és leírtad akár egy köszit, akár egy elsőt, teljesen mindegy. Ha pedig nem tetszett, akkor is írd le, csak ne egy ilyen leszólás legyen, hanem kérlek szépen fejtsd ki a véleményed, és akkor akár vitába is keveredhetünk, hogy neked mi az, ami nem tetszett, meg tudjuk vitatni. De hogyha csak leírod, hogy ez szar, vagy az szar, azból nem lehet kiindulni, tehát mindig legyen egy véleményed, és azt indokold is meg. Tehát én úgy gondolom, így néz ki egy értelmes, építő jellegű kritika, szóval ezekből várom, és én a jövőben hasonló videókat szeretnék nektek készíteni. Viszont havonta csak egy ilyen videót tudok nektek adni, mert rengeteg idő ezt elkészíteni, ezzel a tartalmakat, a mondani valót össze kell szedni. Mielőtt kérdezné valaki, hogyan jutottam ki az óceánpartra, tehát engem nem a cégem küldött oda ki, hanem én fent hétvégéztem Newcastle alatt, ugye van egy állandó helyünk, és én onnan 80 km kitérőt tettem. Tehát, hogy ez önköltség, figyelj, lényegében 15 euróról beszélünk. Tehát annyit kifizettem, és kiálltam egyszerűen az óceánpartra. Ennyire pótkocsit leakasztottam, ott összefutottam Lacival, alig álltam ott egy 5 percet, már velem szemben parkolt, és mondta, hogy ha van kedvem, akkor elmehetünk Newcastle-be. Persze, hogy van kedvem, jó emberekhez én mindig csatlakozok, úgyhogy elmentünk megnézni egy magyar lángosost Newcastle-ben, elmentünk Durhamba, szóval olyan tartalmas volt, erre mondják, hogy nyissa a világ felé, ja nem, ezt én szoktam mondani. Szóval zárszóként, ha van kedved, akkor tarts velem legközelebb is, ha tetszett a videó, akkor dobhatsz egy lájkot, ha nem tetszett, akkor le is iratkozhatsz. A választási lehetőség mindig a tiétek. Egy a lényeg, boldogság legyen, az én pofámon ott a mosoly, és kívánom nektek, hogy hasonló szép és nyugodt helyre jussatok el ti is. Sziasztok!